A társadalmi problémákra érzékeny világsztárok közül sokan gondolják úgy, hogy az oktatás vezet a társadalmi egyenlőtlenségek csökkentéséhez, a szegényebb rétegek felemelkedéséhez. Shakira, akit a latin pop királynőjeként emlegetnek, 1997-ben alapította Mezit lábasok elnevezésű alapítványát, amelynek a sztárhazájában, Kolumbiában már 5 iskolája van. 4000 gyerek számára biztosítanak oktatást és étkezést. Elsősorban azoknak segítenek, akik elhagyni kényszerültek az otthonukat, vagy egyéb okokból, főleg a szegénység miatt kerültek hátrányos helyzetbe. Shakira, az UNICEF jószolgálati nagykövete is számos elismerést kapott, amiért rendületlenül küzd, hogy a szegény országokban a lehető legtöbb hátrányos helyzetű gyerek hozzáférhessen az alapoktatáshoz. Education is not a luxury. No, education is a right. So every kid has the opportunity to benefit from it. Justin Bieber, bár még csak 26 éves, de aktív támogatója a Pencils for Promise, vagyis az Ígéret Ceruzái nevű, az oktatás iránt elkötelezett jótékonysági szervezetnek. A fejlődő világban tanárokat képeznek, iskolákat építenek, és ösztöndíjakkal is támogatnak oktatási projekteket. Bieber a szervezet guatemalai kampányában, sőt, még az iskola építésben is részt vett. Taylor Swift az egyik legkövetettebb sztár a közösségi médiában. Csak Instagram oldalát 140 millióan követik. Rajongói ezért jól tudják róla, hogy az énekesnő rendszeresen támogat jótékonysági célokat. 2012-ben például egy Nashville-i oktatási központ létrehozására adományozott 4 millió dollárt. De nem csak pénzzel, hanem könyvadományokkal is rendszeresen támogat iskolákat és könyvtárakat. Rihanna szintén egy olyan világsztár, aki hírnevét és vagyonát értelmes célok érdekében is használja. Mindig kész segíteni, akár természeti katasztrófákról, a világjárványról, vagy hátrányos helyzetű fiatalokról van szó. Ő is használja a közösségi médiát arra, hogy cselekvésre hívja követőit, vagy éppen a világ döntéshozóit. Egyik kampányával 100 millió eurót gyűjtött a Globális Partnerség az Oktatásért nevű szervezetnek, amely 70 millió gyerek számára biztosít tanulási lehetőséget. Rihanna 2012-ben alapította a Clara Lionel alapítványt nagyszülei emlékére. Ez a szervezet nem csak oktatási projekteket segít, de sok más krízis helyzetben is a rászorulók mellé áll.